Nagyon fontos volt a bajnoki cím szempontjából. King beadása, ott a helyzet és ott a gól. Vardy góllal tér vissza a csapatba. A bajnoki cím ünneplése már az 5. percben megkezdődik. És azért attól függetlenül, hogy megvan a bajnoki cím a Leicester számára, a Vardy számára még így is fontos a hátralévő két forduló. Én nem tudom, hogy mi van ma a kamerákkal, de folyamatosan remegnek. Földrengés lehet Leicesterben? Lehet, hogy akkor az öröm a stadionban. Szóval, hogy Vardy harcban van, ugye ne feledjük, a gólkirályi címért. És most már 23 gólos. Nagyon komoly sansza van arra, hogy nem csak bajnok, hanem gólkirály is legyen. Elsőre sikerült Okazaki. Mahrez még mindig ördöngős cselek, és jön a lövés, ott a második gól. 2-0-ra vezet a Leicester, és ez is mennyire sorszerű. Andy King, aki végig kitartott a Leicester mellett, nem igazolt el sehová, 22 éve a csapat játékosa, ő is betalál ezen a mérkőzésen. Nem már ez adja viszont a gólpaszt, hanem Baines. Ezzel a becsúszásával érkezik King, és nagyszerűen lő a kapuba. Nem számít, hogy megvan a bajnoki cím, ugyanúgy megy a győzelemért a Leicester. Itthon betartatni ezt azért szerintem jóval nehezebb lenne. Nincs les. Vardy elesik és megkapja a 11-est a Leicester. Akkor elesett Vardy, mármint az esés az nagyjából ugyanez volt. Nézzük, hogy igen, belerúgott valóban egyet Pennington, és ezt követően esik el Vardy. Ez az, ami érdekes, hogy itt nincs lesen, hát ezt szerintem el kell engedni. Ez annyira egy vonal inkább. Meg lesz a 24. gólja Vardynak. Igen. Azon mondjuk csodálkozom, hogy Joel el sem ugrott egyik irányba sem. De megvan a harmadik gól a mérkőzésen. Vardy második találata. És így most már csak egy góllal vezet Harry Kane. Erőből nem volt ez egy olyan nagyon jól elvégzett 11-es, mert hogyha mondjuk arra ugrik Joel, akkor ezt akár ki is üthette volna, de maradt egy helyben a spanyol kapus. Kicsit szemtelenkedik még Joel Vardy. Kirúgást mutatott Mariner. Na nézzük a 71. percben Fuchs szögletét, Morgan fejjel, ott van még a labda. És semmi lesz, egy újabb 11-es. Teljesen egyértelmű és teljesen jogos a büntető. Elkési Gibson, a csereként beállt klub pedig kiharcol egy büntetőt. Ennyi 25 gólt még soha nem szerzett. Vardy lehet az első. És nem szerzi meg! Kimarad a 11-es. Jamie Vardy elhibázza. Nincs meg a 25. találata, pedig nagyon nagy esélyt kapott. Csúnyán fölé lövi Jamie Vardy. Mirallas, jön Kanté természetesen. Nem tudja leütközni. Hoppá, Mirallas. Mirallas még mindig nagyszerű gól. Hát ahogy ezt megcsinálta Mirallas, tökéletesen bizonyítja, hogy igaz, ugyan sokszor az, hogy kötényt ad Kanténak, és még egy ember mellett el tud menni. Már az is, hogy egyáltalán ezt a párharcot megnyeri Kantéval szemben, már az is nagy szó. És a gól is. Hát lehet, hogy a könnyökére is felpattant.